Mondd el, hogy miért nem tudok aludni. Nem tudom, miért nem tudsz aludni. Azért nem tudok, mert most neveztem el ezt a macskot Bruminak. Brumi lesz a neve, Uh-huh. amit Olivertől kaptál. Uh-huh. Ő lesz Brumi. Uh-huh. És figyelj, és fölkapcsoltam a lámpát, hogy megnézzük Brumit. Igen. Akkor csukd be a szemed. Jól csukd be. Ő Brumi. Uh-huh. Ő Brumi. Ő lesz Brumi. Igen. Szia, Brumi. Szia. Te fogsz Sárával aludni. Uh-huh. Hány éves is a Sára? 6. Ma volt 6 éves. Igen. És engem kapott az Olivertől. És mi volt ma a legjobb? Az, hogy kapott. Hogy tőlem kapott. Hogy megkapott engem Sára. De jó Nekem neked. legalábbis, nekem. De jó neked, Brumi. Mm, Hát ez nagyon fantasztikus. De a barátai is jó fejek. Tudod? Tudom. Olyan jó ez a Mackó meg ez a Bari. Úgy érzem, Maci. És most mi lesz? Brumi? Hát nem tudom. El fogod altatni Sárát? Nem tudom. Na, szerinted, Brumi? Én még senkit se altattam. És akkor most? Majd a Bari meg a Maci megtanít. Már régóta nem ettem. Látszik, kiráncolódik a boltán. És akkor most holnap mit fogsz enni? Vagy éjjel fogod enni? A Sára álmai?